megrendezésre és lebonyolításra. Minden tanuló lövés előtt elméleti kiképzésben részesült, a légpuska részeivel és használatával ismerkedett. Légfegyverrel fogtok végrehajtani céllövést, 1A5-ös lőlapra, 5 próba és 10 értékelt lövést. A légfegyvernek az a lényege, egy dugattyúval a levegőt összesűríti, és ez a sűrített levegő röpíti ki a lövedéket. Ennyi a működés. A légfegyver működés először is felhúzom, ezzel a sűrítést végrehajtottam. Utána az úgynevezett szoknyás lőszert beletöltöm, látszik a hegyével előre, a szoknyájával hátrafele belehelyezem, így benyomom ujjammal teljesen, én most nem töltöm meg a fegyvert biztonsági okok miatt, utána a csövet fölhajtom, ezzel a fegyver tüzelésre kész. Utána célzok. Mielőtt lőni akarsz, mikor fölhúzod, kezeled a fegyvert, az első több billentyű még nincs rajta az ujjad. Fogtad, felhúzod a fegyvert, betöltötted, felteszed, csövet fölhajtod, tartod a kezedbe, akkor eldöntötted, hogy lőni akarsz, akkor teszed az első több billentyűre az ujjadat, és akkor lősz. A Morotva ifjúsági napon légfegyveres lövészversenyt hajtunk végre a gyerekekkel. Ez jó élmény a gyerekeknek, a lövészklubnak pedig próbáljuk az utánpótlását szervezni. Minden évben részt szoktunk venni a Morotva ifjúsági napon, 100 körüli, 100-nál több is volt már a gyerek létszám, most 60-70 főről van tudomásunk, igyekszünk jó színvonalon megrendezni, és hogy a gyerekek is profitáljanak belőle, majd esetleg a lövészklub is később. A verseny feladat légfegyveres lövészet, 5 próba plusz 10 értékelt lövés, és a kiértékelés alapján, aki legtöbb köregységet lőtte, az lesz a győztes. Általános iskolások részére van szervezve, nagyon jó, szeretik a gyerekek.